Végtelen szerelem. Második évad, 8. rész. Na végre, Hugica! Te élvezed ezt. Van csak be. Így van. Lassan kezdem feldolgozni, hogy nem vagyok már egyke gyerek. Egészen mókás érzés. Furcsálom, hogy te nem élvezed úgy, mint én. Mit akarsz? Majd szemtől szemben elmondom. Nem érek rá. Nagyon sok dolgom van. Egy kis családi összeröffenésnél semmi sem lehet fontosabb. Rendben. Egy óra múlva... Cégnél. De Összekötjük a kellemeset a hasznossal. nem tudok bemenni a céghez. Adok egy kis ízelítőt, hogy megjöjjön a kedved a találkozóhoz. Kemárról fogunk beszélgetni. Néhány már pórázon van, szóval csak a vőlegényed maradt hátra. A cégnél várlak téged, és ne hagyd ott a szerencsetolnat. Mit akart már megint? Nem tudom. Épp ezt akartam megkérdezni tőled, de úgysem tudsz semmit. Kemállal kapcsolatban akar beszélni. Ászú, ne kövesd el ugyanazt a hibát. Tudok vigyázni magamra, ezt már megtanulhatnád. Nagyon kedves tőled, de felkészült vagyok. Ne menj oda. Kemal újra támadásba lendül, és nem szeretném, ha közéjük kerülnél. Nem kerülök közéjük, Tufán. Már választottam oldalt. Kemal mellett állok ebben a harcban. Úgy legyen. Na hát, Szede asszony. Miért maga nyitott ajtót? Mégis miért? Ez mi? Hát a fizetésed. Miért most kapom a fizetést? Pontosan tudod, hogy miért. Kirúgtunk. Azt mondtad, temetésre kell menned. De mint kiderült, az egész családod ép és egészséges. Egy nagyon fontos dolgot kellett elintéznem. Nem tudtam, hogy... Várjon! Istenem! A rohadt életbe! A sípszó után kérem, hagyjon üzenetet. Kirúgtak miattad! Ajánlom, hogy kárpótolja azért, amit okoztál, Emir. Találj új munkát. Vagy elmegyek a nejedhez, és elmondom neki, hogy a szeretődre bíztad az elrabolt gyerekét. Megértetted? Elegem van! Elég. Elaltattad a kicsit? Így áll egy jó kávét, hogy felébredj. A koffein beszédessé tesz. Ide költöztetjük az anyámat. Ahogy szeretnéd, szívem. Külön szobában fogunk aludni. Ahogy szeretnéd, szívem. De a személyzet és anyám úgy tudják majd, hogy együtt alszunk. Még jó, hogy van ajtó a szobáink között. Nem akarom, hogy bárki kételkedni kezdjen a házasságunkban. Úgy, mint a régi szép időkben. És nem mehetsz Denis közelébe. Megértem, hogy miért kéredesz, Nihan. De nem én vagyok az, akitől távol kell tartanod őt, hanem tudjuk kitől. Lehetőleg nagyon távol. Kemal nem mehet a gyerek közelébe. Fent kell tartanunk az apaság látszatát. Megbeszéltük, drágám? Nem leszel Denis apja. Dehogy nem. Nem akarjuk, hogy bárki is kételkedni kezdjen a házasságunkban. Denis csak az enyém. És az enyém. Nehogy azt hidd. Kemal nem tudhatja meg, Nihan. Nem is sejtheti meg, hogy ez a gyerek az övé. Sőt, én sem akarok ezzel szembesülni, amíg egy mód van rá. Menjünk el sétálni.
Gyorsan belerázódtál, pedig csak most kezdünk összemelegedni. Nihan? Ugyanott tartunk, mint az elején. Tisztában vagyok vele. A szénbánya engedélyek érdekelnek minket, amik az ön tulajdonában van. Ha nem tudja eladni őket, akkor nem fog profitálni belőlük. Amúgy is. Ezek a bányák túl kicsik ahhoz, hogy saját magukat fenntartsák. Sok munka lenne vele. De a mi segítségünkkel ez a töredékére csökken. Tudja, közösen többre vagyunk képesek. Értem, amit mond, de nem tudom, miért éri meg nekem. Győzzön meg valahogy. Több pénzt fog keresni. Sokkal. Ha együtt dolgozunk, a profit megnő. Erre szavamat ad. Ha eddig nem sikerült meggyőznöm, akkor már nem is fog. Mivel tudom, hogy általában mennyire ragaszkodsz az emlékeidhez, újra összehoztam a szupercsapatot. Az új kezdet azt jelenti, hogy megszabadulunk a régi emlékektől. Azt hittem, örülni fogsz nekik. Isten hozott. Üdvözlöm, Nihan asszony. Hogy érzi magát? Jól vagyok, Evszane. De ha nem látnám a sajnálatod a tekintetedben, akkor jobban lennék. Nehéz időkön mentünk keresztül. De mostantól kezdve nem hátra, hanem előre kell néznünk. Igaza van. Ő pedig a regényünk új szereplője. Ő tartja rendben a házat. Figyelek majd, nehogy felgyulladjon. Ki vagy te? Az unokahúgom. Ösztöndíjjal tanul Isztambulban. És Emir úr megengedte, hogy besegítsen nekem. Kellenek az új karakterek, kedvesem. Megyek, áthozom az anyámat. És innentől kezdve próbáljuk meg kerülni a múltat. El akarok felejteni mindent, ami az előző életünkben történt. És nem akarom, hogy anya szomorkodjon. Faragatlan! Mit képzelsz? Mit mondtam? Baromság. Igazi szipirtyó. Tényleg annyira megviselte volna, ha kedvesen üdvözöl engem? Csend! Hogy tetszik a kilátás? Most el kell mennem. Te nyugodtan élvezkedj benne. A családot és a kisbabát valakinek el kell tartani. Egy jó családfő sokat dolgozik. Majd hozzászokunk. Nem csak ehhez kell majd hozzászoknod, Emir. Este tartani fogunk egy kis ünnepséget. Ünnepséget? Valójában kettőt. Az egyik meglepetés. Nem akarok meglepetéseket. Küld Asszút az irodámba. Rettegni fognak tőlünk, Kemal-pajtás. Ne olyan gyorsan, Zahir. Csak most kezdtük. Először be kell biztosítanunk magunkat. Hívd fel az emberünket. Derítsd ki, mit tervez már. Zahir, mondd, ha valami baj van. Mi baj lenne, főnök? Valamit titkolsz előlem. Köszönöm. Igen.
Főnök Emir új ügyvédjét közelről ismerem. Zehra az. Tehát személyesen érintve vagyok. Félek, mi fog történni, ha belekeveredik ebbe az egészbe. Ezt látod. Emlékszel, hogy egyszer megkérdezted, miért neveznek méregnek az utcán? Azt mondtad, megmérgezett a szerelem. Az én mérgezett szerelmem Zehra. Az ügyvédnő, aki elvette az embered elől a munkát. Orkó, figyelj! Megkértelek, hogy nézz utána valaminek. Ezt hogy érted? Mi jött közbe, ami ennél is sürgősebb? Értem, rendben. De ahogy végeztél, nagyon kérlek, juttassál nekem minden információt Kemal Szojderéről, és kérlek, értsd meg, hogy milyen égető ez az ügy. Valamit biztos fogsz találni róla. Tudom, ki segít neki. Aztán hagytam, hogy egyedül szenvedjem. Egy szó nélkül. Magára hagytam. Eltűntem a semmibe. Egy dolgot hagytam magam után. Fájdalmat. Tavaly véletlenül összefutottunk. Próbáltam, de nem tudtam elbújni előle. Nem tudom, hogy miért dolgozik Emirnek Kemal pajtás. De azt érzem, hogy miattam van. Nem hiszek a véletlenekben. Követtem őt, és megpróbáltam lebeszélni erről. Beszéltem vele. Kértem, hogy mondjon fel Emirnek, de meg sem hallgatott engem. Nagyjából ennyi a történet. Mellettem leszel, Zahir. Ez meg milyen kérdés, Kemal pajtás? Nem akarom, hogy bármi befolyásoljon téged. Ahogy mondtad, nem véletlen, hogy felbukkant. Zehra nem egy bűnöző alkat. Azt mondod, amit hinni akarsz. Mihez kezdjünk most? Fel fogod hívni Zehrát. Találkozni fogsz a lánnyal. Nem egyezne bele. De bele fog. Felajánlod neki, hogy velünk dolgozhat. El fog jönni. Emlékszel, hogy kiskorunkban mindig a mellkasodon aludtam? Hallgattam, ahogy dobog a szíved. Összehasonlítottam az enyémmel. Most is melletted vagyok. De már csak a saját szívdobogásomat hallom. Miért hagytál itt engem, Ozán? Nekem kellett volna elmennem. Miattam végződött így. Ha nem hozom Kemalt vissza az életünkbe, és nem csak saját magammal törődöm, még élnétek. Csak én tehetek róla, hogy Kemal feljelentett téged. Hogy tehette ezt veled? Miért bíztam meg benne? Téged nem tudtalak megmenteni. És ezt nagyon sajnálom. De Denist meg fogom védeni. Kemal sosem tudja meg, hogy az övé. Mert ez a szerelem elvenné tőlem Denist is. És örökre megszabadulok Emirtől. Nem hagyom, hogy a lányommal fenyegessen engem.
Még a rendőrség sem segít nekem, apa. Lassan minden kapu bezárul előttem. Mindenhol megpróbáltam segítséget kérni. Tönkre fogom tenni Emirt, és megfosztom a hatalmától, amire szert tett. Eltörlöm a Kosgyóolú nevet a föld színéről. Higgyen csak benne. Higgye, hogy soha nem hagyom el őt. És amikor nem számít rá, akkor adom le a halálos tövést. Le fogok csapni rá, apa. És a kislányommal együtt elhagyjuk ezt az átkozott helyet. A francba már. Jó, anya, nyugalom. Mondtam, hogy megyek. Hány órával ezelőtt mondtad, mi? 10 perc múlva ott vagyok, ne aggódj. Minden lélek elmegy egyszer. Nagyon fáj, hogy sírni láttok. De nehéz időket élek most át. Szeretlek benneteket. Majd visszajövök. Te meg mit keresel itt? Próbálod nyugtatni a lelkedet, amiért elvetted őket tőlem? Menj innen, Kemal! Az én lelkiismeretem nem szorul megváltásra. Nem akarom, hogy még egyszer keresztezd az utamat. Eleget bántottál már így is. Te voltál az, aki ellenem fordult. Orkun, kérlek, mondd, hogy találtál valamit. Kérlek. Belépett egy szénbányákról szóló pályázatba. És mikor? Nem találod ki. Szóval ma? A szerelmettől vársz üzenetet? Mégis milyen szerelemről beszél? Meg se kérdezed, hogy ráérek-e, bent kéne lennem az iskolában. Nem kötelező dolgozni. De ha ebben a házban akarsz élni, akkor el kell végezned a munkádat. Hát, ha igáslónak néz, sosem lesz időm tanulni. Nagyon szemtelen vagy, Eda. Mehetsz a dolgodra, ahogy itt végeztünk. Jól van. Hát csak nézd.
Na ki jött? Jaj, milyen édes vagy. De tündér. Tiszta anyja ez a kölyök. Úgy van. Wilden asszony! Wilden asszony! Jó napot! Wilden asszony itthon van? Nézze, ki jött a nagyihoz vendégségbe! Te meg ki vagy? Ő a púpa hátamon. Mitől fátyolos a szemed? Hát ettől a kis angyaltól itt az örömben. Először tarthatom a karomban. Nihán, miért nem szóltál, hogy jöttök? A nagyi szeme fénye. Várj, hadd élvezze már ki a pillanatot. Leila, összeveszünk. Nem, nagyon jól érzi magát a karomban. Sírni fog, ha elveszed. Már ide. Nem. Anya, sok időt fogsz tölteni Denizzel. Hadd legyen most Leilával. Te hozzánk fogsz költözni. Egy házba velünk. De mindig ez lesz. Az otthonom. Még szép? Zehra, én vagyok. Hogy szerezted meg a számomat? Az mindegy. Nézd, találkoznunk kellene. Az kizárt. Nem miattam, Zehra. Miattad. Kemal úr ajánlatot szeretne tenni. Én már másnak dolgozom, méghozzá Emir Kosdólunak. Tudom, Zehra, tudom, csak hallgass meg, mit akar mondani. Ne csináld ezt! Hogy vagy, drágám? Jól vagyok, Eszu, köszönöm. Csak gondoltam, megkérdezem, te hogy vagy. Puszilom őt. Ne aggódj, semmi baj. Túl vagyok rajta. Köszönöm, hogy elfogadtad. Más nem lenne ilyen megértő. Ugyan, Kemal. Mindegy, ezt nem telefonon kellene megbeszélnünk. Szerintem felejtsük el ezt a témát. Este szeretnél találkozni? Igen, ezért is hívtalak. Szeretnélek elvinni egy étterembe ma este. Szóval ne hagyd, hogy anya megtömjön téged. Rendben, akkor később találkozunk. Most jöttem el, úton vagyok a céghez. Van pár megbeszélésem. Majd később visszahívlak, drágám. Nem értem, mit látsz ebben a közönséges gyilkosban. Egy hozzád hasonló lány sokkal jobbat érdemel. Galipur, kérem. Egy jó családból származó lánynak jó döntéseket kellene hoznia. A bácsikám nagyon szerette Kemalt. Nem a bácsikádról beszéltem. Tudod? A bácsikát könnyen félreismerte az embereket. Ha Hakki úr még élne, és tudná, hogy Kemal mit követett el, hittel nem adta volna áldását az eljegyzésetekre. Nézd, ha én lennék az édesapád, akkor minden erőmmel azon lennék, hogy megakadályozzalak. Mindegy. Kényelmetlenül érzem magad. Nem érzem kényelmetlenül magam. Látom, én csak azt nem tudom eldönteni, melyik mondatommal hoztalak zavarba.
az én lányom. Mitől vagy ilyen vidám? A nejem és a lányom hazatért. Egyre derűsebbnek tűnik a jövő. Azuk kisasszony bent vár. Tudom. Ő segít nekem elűzni a maradék fellegeket. Emir úr, Azt hiszem, az pont én vagyok. van egy pályázat, ami biztosan érdekelni fogja. Titkosították a neveket, de sikerült kiderítenem, kik vesznek részt rajta. Kemal Stoiderrel. Ott van a papíron. És mit kezdjek azzal, hogy ő ott lesz az aukción? Hogyha részt venne a megbeszélésen, el tudom intézni. Minél többet beszélsz, annál jobban kedvelnek. 2 órát adok, hogy kiderítsd, miért akar Kemal szenet bányászni. Oda megyek. Küldd el a címet. Már fél órája itt várok rád. Akkor jobb, ha a tárgyra térek. Az Alajahan társaság részvényeinek a felét akarom. Még mindig nem készült el? Még pakol. Jó. Kicsikém, kicsikém. Meg is vagyunk. Azt hittem, már sosem végzek ezzel. Te más vagy, mint Efszane. Hogy érzed magad? De őszintén. Nem állt szándékomban hazudni, Leila. Nincs mit titkolnom előtted. Jól vagyok a körülményekhez képest. Mi történt, Nián? Új életet kezdtem. Előről. Találkoztál Kemallal? Igen. Beszéltünk egy keveset. Nem kellene felbolygatnod a sötét múltat, Nián. Már 1000-szer elmondtam neked, Kemal a saját útját járja. Ne zavard össze mindkettőtöket feleslegesen. Gondolj magadra, és ott van Deniz. Meg Emir, aki mindent visszaszerzett, amit akart. Kemal meg fog őrülni ettől. Sok mindenem ment keresztül a börtönben. Már nem olyan, mint volt. Nián, mindkettőtöket imádlak. Olyanok vagytok nekem, mint a gyerekeim. Ugyanúgy törődök veled, mint ahogy vele. Nézd, azzal, amit csinálsz, mindkettőtöket veszélybe sodrod. Leila! Kemal így, Kemal úgy. Akárhányszor beszélgetünk, mindig őt véded velem szemben. Nián! Például, tudtad, hogy Kemal tett egy ajánlatot nekem, Leila? Kérdezd meg őt, hát ha elmondja, mi történt. Mennyit hallottál belőle? Eleget. Akkor felejtsd is el, vagy megkeserítem az életedet. Ezt nem teszem meg. Ne is számíts ilyesmire. Csak a holttestemen keresztül kapod meg a cégemet. Csak a felét. Nem kértem az egészet. Pontosan tudom, mivel akarsz fenyegetni, Emir. De nálam erősebb kártyák vannak. Nem szégyen beismerni, ha rossz a leosztásod. Ne felejtsd a feltételeket. Ó, tényleg. Valamikor újra kéne néznünk. Régi emlékek. Milyen szép volt, de az új évad egészen másról szól. Most, hogy együtt vagy Kemallal, sok minden megváltozott. A szerelmed iránta, a végtelen hűséged és a fedhetetlen őszintességed. Nihan és Kemal most már külön utakon járnak. Ne próbálj kitálalni Kemalnak! Ha elmondod neki a kettőnk alkuját, én kitépem a nyelvedet. Ha egy kosgyúoló elveszíti az irányítást, olyanná válik, mint egy utcára vetett, sebzett kutya. Mindketten tudjuk, hogy el fogom mondani neki. Ugica. Zehra asszony? Kész van a szerződés? Olyan
olyan nő vagy, aki bármit képes lenne megtenni a férfiért, akit szeret, Asu. Kemal ki fog bújni a bőréből. Ha tudta volna, mit tettél az elmúlt évben, a puszta kezével töri ki annak az egérlyuknak a betonfalát. Zehra asszony, ezt beviszem. Mi ennyire fontos? Zehra kérte, hogy hozzam be, uram. Kész van a szerződés. A kíváncsiság ölte meg szegény Tufánt. Biztos te is ismered a mondást. Mondtam, hogy olvas állatos könyveket, de neked mindig csak a nőkön jár az eszed. Mikor vetted le ennyire Tufánt a lábáról? Szegény fiú, jéggédermet bármikor meglát téged. Elhoztad a szerencsetólodat, vagy adjam oda inkább az enyémet? Mindent beraktál a csomagtartóba? A csomagtartóba, a hátsó ülésre és ahol még volt hely. Pápá! Pápá, Leila! Pápá, Leila! Pápá! Gyere, édesem, menjünk. Kedvesem! Gyere át holnap reggelizni, rendben? Ne hagyd magamra ilyen hirtelen. Emir csak elvenni az étvágyam. Akkor gyere, miután elment. Amúgy is be kell menned a céghez. Így legalább teli hassal gyötörheted. Leila. Köszönöm. Nélküled nem bírtam volna. Dehogy nem bírtad volna. És most együtt lehetsz az unokáddal, és vigyázhatsz rám. Én pedig visszatérek a megszokott kis magányomba. Köszönöm. Leila! Kemal, mennyire vagy elfoglalt a mai nap? Miért remeg a hangod? Szeretnék beszélni veled. Az előbb jöttem el anyáéktól, indulok feléd. Rendben. Sajnos nem tudok segíteni a pakolásban. Eda, kedvesem, ezt még be kéne rakni oda melléjük. Anya, megfognád Denise-t? Gyere, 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 jól van, jól van, jól van. Minden rendben. Óvatosan csináld, óvatosan. Ne beszéljen így, nem vagyok már gyerek. Biztos vagy ebben? Akkor viselkedj felnőttként. Nihan. Anya, szállj be a kocsiba Denise-zel, kérlek. Gyerünk, szállj be! Jól van, kis angyalom, nincs baj. Júj. Mi az Isten történik itt? Pont annyira tudom, mint te, anya. Gondolom Leilához jött.
Ki, Nihan? Ki jött és hova? Hol vagytok? Emir? Erre ráhibáztál, kedvesem? Nem történt semmi, ami fontos, Emir. Eljöttem az anyámért. Most indulunk. Miről beszéltünk ma reggel, Nihan? Nem láthatja meg a gyereket. Azt akarod, hogy ne hagyhassa el a házat a kicsi? Úgy lesz, ahogy megbeszéltük. Ne aggódj emiatt, rendben? Rendben. De még mennyire rendben? Ő is puszít téged. Ennél jobb válaszokat keres, mert senki sem hiszi el, hogy tényleg velem beszélsz, drága egyetlenem. Egy aranyszabály van. Különben elszabadul a pokol. Ne aggódj, Emir, Deniz rendben van. Nem fog megfázni. Nyakig bebugyoláltam. Nem lesz baja. Hála a jó égnek. Tudtam, hogy csodás anya lesz belőled. Csak ne felejtsd el, hogy a gyereked mindennél fontosabb. Nincs baj, ugye? Nincs. Csak nagyon aggódik, ha Denizről van szó. Pár dolgot el kell intéznem, de előbb elviszlek titeket a házhoz. A műteremben? Nem. Valami sürgősebb. Meglepetést készítek Emirnek. Nihan? Biztos tetszeni fog neki. Jól van, jól van. Kemal? Miért nem szóltál nekem, Leila? Miről? Hogy nálad volt a gyerekkel. Ja, hamar ideértél. Nem vittük túlzásba a jégkrém vásárlást? Nem, drágám, szerintem keveset is vettünk. És különben sem várhatjuk el, hogy kezet csókoljanak nekünk, ha csak meg nem vesztegetjük őket jégkrémmel. Gyerekek! Gyere ide! Sok késcsókot kap vissza. Gyere csak! Sok késcsókot kapj vissza. Kicsikém, gyere csak, gyere! Parancsolj! A gyermekek mosolya a legszebb dolog a világon. Nézd oda, hogy tömik magukba a fagylaltot. Nem hibáztatom őket. Nagyszerű anyuka leszel. Dehogy szívem. Egész biztos, hogy szörnyű anya lesz belőlem. Felbosszant a gyerekek akadékoskodása. Nagyszerű anyuka leszel. Imádni fog a kislányunk. Csak úgy, ahogyan én. A kislányunk? Majd meglátom. Olyan lesz, mint te, csak kicsiben. Gyönyörű lesz.
Nagyon sajnálom, Zeynep asszony, de nem tudunk önnek munkát kínálni, akármennyire is szeretnénk. Miért? Mert Emir megtiltotta maguknak? Nem. Azért, mert Emir megkért rá. Szóval, ha Emir megtiltja, akkor nem hajlandó alkalmazni. De egy szavába kerülne, és tudna biztosítani munkát, igaz? Jól mondom? Ilyen az élet. Halló, Emir? Elküldtem őt, ahogy kérted tőlem. Rendben. Egyfolytában hívlak. Miért nem veszed fel nekem? Elvetted tőlem az életemet, érted? Büntetésben vagy, Zeynep. Kemállal egy házba vitted a gyermekemet. Megmondtam neked, hogy nem látta őt! Nem látta őt! Felfogtad? Akkor is egy levegőt szívott a kislányommal. Te még mindig nem érted, hogy működnek a dolgok, ha rólam van szó, Zeynep. De ahhoz, hogy megtanulj, muszáj egy kicsit szenvedned. Ah! Sajnálom. Nem igaz. Mi történt? Nem működik. Csodás. Adja ide, hadd nézzem meg. Ezt a véletlent. Nem esett baja? Nézze meg, működik? Jól van, hölgyem? Eléggé idegesnek tűnik. Igen, jól vagyok. Köszönöm az érdeklődést. Adja ide a telefonomat, és elviszem szervizbe. Zeynep, nem kell menekülni előlem. Ígyunk meg egy teát, és megjavítom a telefonját. Kérem, jöjjön. Magyar hangok. Fehér Tibor, Mórocz Adrien, Makranci Zalán, Barbinek Péter, Román Judit, Szilágyi Csenge, Kovács Nóra, Géci Zoltán, Dékány Barnabás, Jászberényi Gábor, Szabó Emília, Laurinyec Réka, Makrai Gábor, Kisvirág, Détár Enikő, Bezerédi Zoltán, Kőszegi Ákos, Dévai Balázs, Csuha Bori, Dögei Éva, Eke Angéla. Magyar szöveg Szatmári Bence, szerkesztő Vince Szabina, hangmérnök Halas Péter, gyártásvezető Vígvári Ágnes, szinkronrendező Nikász Dániel. A szinkront az MTV megbízásából a Direct Up Studios készítette. Produkciós vezető Bor Gyöngyi.